Sok szeretettel köszöntök mindenkit ezen a gyönyörű, szép, felhős napon. Aquarius Alapítvány nevében állok most itt önök előtt, és sok szeretettel köszöntöm önöket az íróboltjában, Gustav Meyrink, a Fehér Dominikánus könyvének bemutatóján. Gazdag programmal készültünk, mert remélem nem csak informatívnak fognak találni, hanem gondolatébresztőnek és inspiratívnak. Remélem egyben azt is, hogy sikerül önöket, ha csak pár lépésnyire is, de közelebb hoznunk Gustav Meyrinknek a világához, a munkásságához, a művén keresztül. Kérem, engedjék meg, hogy azért néhány szót szóljak a kiadóról, az Aquarius Kulturális Alapítványról. Az alapítvány célja különböző kultúrákat összekötő értékeknek a kutatása, a terjesztése, a teremtése, a létezés nagy kérdéseire keressük a válaszokat. Olyan értékeket tekintünk egyetemesnek, amelyek minden ember számára értéket képviselnek. Azaz az élet értelmének keresésével kapcsolatosak. És különböző kultúrákban, vagy különböző formában jelennek meg a tudomány, a művészet, a filozófia, a vallás területén. Azt valljuk az alapítványnál, hogy a válaszok bennünk vannak. Hamarosan átadom a szót Várdi Gergelynek, az Aquarius Kulturális Alapítványtól van ő is, aki egy részt olvas fel a könyvből, mely egy különleges vándorlásra invitáljuk önöket. Azért is mondom azt, hogy vándorlás van az a élet cím, hogy a vándorlás. Ezt követően pedig Jocskov Anna Mária és Uzsaki Andrással fogunk egy kis beszélgetést folytatni. Anna Mária festette azokat a műveket, amik gazdagítják a jelen kiadást, és Uzsaki András pedig a lektorai muzikóciánkból érkezett hozzánk, és szeretném, hogyha csatlakoznának hozzánk, amikor András és Anna megosztja velünk azt a gondolatképeket, vagy érzelmeket, amelyeket a könyv olvasása ébresztett bennük. Most még szeretném megkérni Várhegyi Gergelyt, hogy cseréljen velem helyet, és olvassa fel nekünk azt a részletet, amivel készült, és segítsünk nekünk kicsit jobban betekintenünk ebbe a könyvnek a világába. Köszönöm szépen! Mindenkinek. Tehát a 29. oldal, a 37. oldalig tartó részt a vándorlás a cím. Akkor éjjel furcsa élményem volt. Más ember álomnak mondaná, mert mindarra, amit az ember átél, míg teste szunnyad, csak ezt az egyfogyadékos elnevezést ismeri. Mint mindig, mielőtt elaludtam, összetettem a kezemet, ahogyan ezt a báró mondta, a balt rátegyem a jobbra. Lassanként az évek folyamán a tapasztalat révén jöttem tisztába vele, mire való ez az intézkedés. Lehetséges, hogy a kéz minden egyéb elhelyezése is megfelel ugyanennek a célnak. Ha hozzáfűződik a képzet, ez a testet leköti. Valahányszor a báróházában eltöltött első este óta ilyen módon tértem aludni, reggel mindig azzal az érzéssel ébredtem, hogy szendergésemben nagy úton vándoroltam. És mindenkor szinte megkönnyebbült a szívem, amikor láttam, hogy levetkőzve fekszem az ágyban, és nem poros cipő kell, mint egykor az árvaházban, és nem kell veréstől tartanom. Soha napközben nem tudtam emlékezni arra azonban, hogy hol jártam álmomban. Azon éjjel először történt, hogy lehúlt a szememről a kötés. Hogy röviddel azelőtt Mucsák Naus esztergályos mester oly sajátságos módon bánt velem, mintha felnőtt lennék, ez lehetett talán titkos oka annak, hogy egy eddig bennem szendergő én, talán Amaz Christopher, öntudatra ébredt, és elkezdett látni és hallani. Először azt álmodtam, így kezdődött, hogy eltemettek elevenen, és nem tudtam megmozdítani kezem lábam. Azután hatalmas lélegzéssel teleszívtem a tüdőmet, és így fölpillantottam, és így fölpattintottam a koporsó fedelét.
elhagyott fehér országútól jártam, mely még borzalmasabb volt, mint a sír, melyből kimenekedtem, mert tudtam, hogy nem fog véget érni sohasem. Visszavágytam a koporsomba, mely akkor már is keresztben állt az úton. Tapintásra lágy volt, mint a hús, s volt karja, meg lába szára, keze, meg lába, mint egy holtesnek. Amikor beleléptem, észrevettem, hogy nem vetek árnyékot, és amikor vizsgálódva végignéztem magamon, nem volt testem. Majd a szemem után nyúltam, de nem volt szemem. Amikor tapogató kezemet nézném, nem láttam kezet. Amikor lassan rám zárult a koporsó fedele, úgy rémlett nekem, mintha gondolkodásom, meg érzésem, mint a vándori a Fehérország úton, aggasztján érzése, meg gondolkodása lett volna ki, azonban még nem görnyedt. Koporsó fedele rámereszkedésekor eltűnt, mint ahogyan elpárolog a vízgőz és csapadéknak otthagyta a félig vak, félig tompult gondolkodási módot, mely megszokta tölteni agybelejét annak az életben idegenként álló, kamaszodó fiúnak, aki én vagyok. Amint a fedél bezárult teljesen, felébredtem ágyamban, vagyis azt hittem, hogy felébredek. Sötét volt még, de a bodza kábító illatán, mely nyitott ablakon hatolt be a szobába, éreztem, hogy a pirkadó reggel első lehellete száll fel a földből, és jó lesz, ha már is sietek eloltani a lámpákat a városban. A rúd után nyúltam, és tapogatva siettem le a lépcsőn. Majd miután eleget tettem a hivatásomnak, átmentem a Cölöpös hídon, és felkusztam egy hegyre. Az út minden kövét ismerősnek találtam, és mégsem tudtam emlékezni arra, hogy valaha itt jártam volna. Alpesi virágok, hópi és gyapjas fű, és fűszeres hegyi szirom díszlett a harmadús alpesi réteken, melyek zöldje a levegő bágyat szürkületében még feketén lett. Majd fölhasadt az ég, a távol szegélyén, s a hajnalpír éltető vére folyt a felhőkbe. Hirtelen a földből zizekbe szálltak fel kék csillámú bogarak, s üvegszárnyú nagy vadlegyek, mintha néma varázsszó keltette volna fel őket, s embermagasságban mozdulatlanul maradtak, lebegve a levegőben, s fejét valamennyi az ébredő nap felé fordította. A legnagyobb megrázkodtatás borzongása futott végig a tagjaimon, amikor láttam, éreztem és megértettem a teremtmény e néma nagyszerű imáját. Megfordultam, s újra város felé mentem. Árnyékom óriási nagy, lába el nem választhatóan az enyémhűz fűzve előttem suhant. Az árny, a kötelék, mely minket a földhöz fűz, a fekete kísértet, mely belőlünk él, és elárulja a bennünk lakó halált, ha fény éri a testet. Amikor befordultam a városba, az utak vakító világosságban terültek el. A gyermekek lárvánsan mentek az iskolába, miért nem éneklik, galambú, galambú, tralala, galambú. Ébredt fel bennem egy gondolat, nem látnak engem? Olyan idegen lettem nekik, hogy már nem ismernek? Igen, kezdettől fogva idegen voltam nekik. Jöttem ijesztő meglepetéssel ennek hirtelen tudatára, hiszen sosem voltam gyermek. A talál gyermekek házában sem, amikor még egészen kicsiny voltam. Mint ők, a játékot sohasem ismertem. Legalábbis csak olyan módon, mintha testem egész gépiesen üszte volna csupán, anélkül, hogy a kedvem is részt vett volna benne. Bennem az aggasztján lakik, és csak a testem látszik fiatalnak. Az esztergályos mester ezt bizonyára sejtette, ezért beszélt tegnap hozzám úgy, mint a felnőtthöz. Hirtelen megijedtem. Tegnap téli este volt, hogyan lehet ma nyári reggel? Alszom, alvajáró vagyok? Néztem a lámpásokat, vakok voltak, de ki másolhatta el őket, mint én. Tehát mégis megtestesült voltam, amikor eloltottam őket. De talán most halott vagyok, s átélem valóban, és nem álmodtam csupán, hogy koporsóban fekszem. Ki akartam ezt próbálni, odaléptem az egyik iskolás gyermekhez, és megkérdeztem. Ismersz engem? Nem felelt, és átszaladt rajtam, mint üres levegőn. Tehát halott vagyok, vettem tudomásul egykedvűen, akkor gyorsan le kell adnom otthon a lámpagyújtó rudat, mielőtt elforladok,
intett engem kötelezettségérzetem, és felsiettem nevelőapámhoz. Benne a szobában a rút kiesett a kezelemből, s nagyobb csörömpölt. A báró hallotta, karosszékben ült, megfordult és így szólt. No, végre itt vagy. Örültem, hogy észrevett, mert ebből arra következtettem, hogy mégiscsak lehetetlen, hogy meghaltam volna. A báró úgy hatott, mint mindig, rajta volt ugyanaz a kabát, a régi módú szederszín csipkeink fodorral, melyet ünnepnapon szeretett otthon viselni, de volt rajta valami, ami nekem még meg nem fogható módon idegen volt. A golyvája tette el, nem, ez nem volt nagyobb, sem kisebb, mint máskor. Végigjárattam a szememet a szobán. Itt sem változott semmi, nem hiányzott semmi, nem került hozzá semmi. Az úrvacsora, Leonardo da Vinci műve, a szoba egyetlen dísze a falon függött, mint mindig. Minden ott volt a maga helyén. Nem. Tegnap még nem állt a Dante zöld gipszmellszobra szigorú, éles, szerzetes arcával bal felől a polcon. Elhelyezte onnan valaki? Most a jobb oldalon áll. A báró észrevette pillantásomat és mosolygott. A hegyen voltál? Kezdte, és rámutatott a zsebemben a virágokra, amelyeket útközben téptem. Mentegetőzést adogtam, de ő nyájasan leintett. Tudom, hogy szép ad a fönn, én is gyakran járok oda. Te már sokszor voltál ott, de mindig újra elfelejtetted. Ifjú agyvelő nem tud megtartani semmit. A vér még nagyon is forró. Elmossa az emlékeket. Elfárasztott téged a vándorlás? A hegyen az nem, hanem a vándorlás, a fehér országúton mondtam, és nem voltam bizonyos benne, vajon tud-e erről. Azaz, a fehér országút, marmogta elmélázva, ritka ember bírja el, csak az olyan, aki vándorlásra született. Mivel ezt észrevettem rajtad, akkor a talált gyermekek házában azért vettelek magamhoz. A legtöbb ember jobban fél az országúttól, mint a sírtól. Szívesebben belefeküsznek megint a koporsóba, mert úgy vélik, hogy ez a halál, s nékik ott nyugtok van. A valóságban az a koporsó a hús, az élet. Hogy valaki megszületik a földön, az semmi más, mint hogy eltemettetik elevenem. Jobban él az, ha megtanulja az ember a vándorlást a fehér országúton. Csak az országút végére nem szabad gondolni, mert akkor az ember nem bírja ki, mivel annak nincs vége. Az országút végtelen. A nap a hegytetőn örök. Örökké valóság és végtelenség, az kettő. Csak annak, aki a végtelenségben keresi az örökké valóságot, és nem a véget, csak annak ugyanaz. A végtelenség, meg az örökké valóság. A vándorlásnak a fehér országúton meg kell lennie magáért, a vándorlásért, az örömért, mely a vándorlásban van, és nem azért, hogy felcseréljük múló pihenőt egy másikkal. Nyugalom nem pihenő, csak a napban van a hegyen. Csöndesen áll, és minden körülötte forog. Már híradója hajnal kisugároz örökké valóságot. Ezért imádják őt a legyek és a bogarak, és megmaradnak dermedten a levegőben, míg jöv a nap. Ezért is nem lettél fáradt, mikor fölmentél a hegyre. Láttad-e? Kérdezte hirtelen, és élesen pislantott rám. Láttad-e a napot? Elégedetten bólintott. Ez jól van így, mert különben már nem lett volna semmi dolgunk egymással, tette hozzá halkan. És árnyékod előtted járt le a völgy felé? Igen, természetesen. Nem ügyelt meglepett válaszomra. Aki megpillantja a napot, folytatta, az már csak az örökké valóságot akarja. A vándorlásnak elveszett. Ezek az egyház szentjei. Amikor egy szent által megy, az a világ meg a másik is az ő számára elveszett, de azután, ami még rosszabb, a világ elvesztette őt, a világ elárult. Tudod, milyen az talált gyermeknek lenni. Ne okozd másoknak is azt a sorsot, hogy ne legyen se apjuk, se anyjuk. Vándorolj! Gyújts meg lámpákat, míg a nap eljön magától. Igen, dadogtam és borzalommal eltelve gondoltam a rettenetes fehér országútra. Tudod-e az, mit jelent, hogy újra belefeküdtél a koporsóba? Nem tudom, apám. Azt jelenti, hogy még egy ideig osztani fogod sorsát azoknak,
akik elevenen vannak eltemetve. Bucsák Naus esztergályost érted alatta? Kutattam gyermekiesen. Nem ismerek ilyen nevű esztergályost, még nem lett látható. A feleségét sem, Oféliát? Kérdeztem, és éreztem, hogy elpirulok. Nem, Oféliát sem. Furcsa, gondoltam, hiszen oda átlaknak, és ő bizonyára minden nap találkozik velük. Mind a ketten hallgattunk egy ideig, majd hirtelen följajdultam. De hiszen ez borzalmas, eltemetve lenni eleve, nem? Semmi nem borzalmas, gyermekem, amit az ember a lelkéért tesz. Néha én is még eleve nem vagyok elásva. Gyakran találkoztam a földön emberekkel, akik nyomorúságba, szükségbe, bajba jutottak, és keservesen panaszkodtak a sors igazságtalansága fölött. Sokan még azt kerestek a tanban, mely Ázsiából szállt át ide hozzánk, ez a karma vagy megtorlástan, amely azt állítja. Nincsen lény, melynek baja eshetnék anélkül, hogy csíráját ne rakta volna le már egy korábbi létben. Mások vigaszt kerestek Isten rendeltetései kifürkészhetetlenségének dogmájában. Vigaszt találni azonban nem tudott sem az egyik, sem a másik. Ilyen embereknek lámpást gyújtottam, amikor egy gondolatot, mosolya majdnem bősz volt, de nyájas, mint mindig, adtam be nekik. Beadtam nekik finoman, hogy azt hitték, nekik maguknak jutott eszükbe. Ezt a kérdést adtam föl nekik ugyanis. Magadra vennéd-e a keresztet, hogy azt álmodod ma ilyen, hogy olyan világosan, mintha valóságos lenne, hogy ezer esztendős létet élsz át példátlan szegénységben, ha most megadnám neked a bizonyosságot, hogy jutalanképpen azért találnál reggel az ajtó előtt egy zsák aranyat? Magamra hát, persze, hangzott mindenkor a válasz. Akkor ne panaszold fel sorsodat. Tudhatod-e vajon azt a sokat, ha mondok csupán, 70 esztendős gyötrelmes álmot, melyet földi életnek nevezünk? Nem választottad-e magad abban a reményben, hogy valami sokkal pompásabbat találsz fölébredéskor, mint egy zsákvítvány aranyat? Persze, aki egy Isten kifürkészhetetlen rendeltetésekkel tesz meg oknak, egy napon learatja, mint gonoszkodó ördögöt. Vedd az életet kevésbé fontosnak, és az álmokat komolyabbnak, akkor hamarosan jobb lesz a sorsod. Akkor az álom vezetővé lehet, ahelyett, hogy mint most, a napi emlékek rongyaiba burkolva Harlekin tarka bolond maradjon. Hallja, gyermekem, nincs üres tér. Ebben a mondatban rejlik a titok, melyet le kell lepleznie mindenkinek, aki elporladó állatból halhatatlan öntudattá akar lenni. Csak hogy a szavak értelmét nem szabad csupán a külső természetre alkalmazni, mert különben az ember a durva röghöz tapad. Hasznát kell venni, mint egy kulcsnak, mely megnyitja a lelki valóságot, más értelmet kell neki adni. Íme. Egy valaki vándorolna, de a föld erősen tartja a lábát. Mi fog történni, ha akarata, hogy vándoroljon, meg nem bénul? Teremtő lelke, az őserő, mely beléje leheltetett a kezdetkor, más utat fog találni, melyeken járhat, és ez ő benne megy majd, aminek nem kell lábahoz, hogy járjon és vándoroljon. Vándorolni fog föld akadály ellenére. A teremtő akarat. Az emberben az isteni örökség, szívó erő. Ennek a szívásnak, vedd ezt mindig átvitt értelemben, üres tért kellene létrehozni az okok terében, ha az akarat kifejezését végül nem követni beteljesülés. Íme, egy valaki beteg és egészséges akar lenni. Míg orvossághoz folyamodik, bénítja a szellem azon erejét, mely gyorsabban és jobban gyógyít minden orvosságnál. Olyan ez, mint mikor valaki meg akar tanulni a bal kezével írni. Ha mindig csak a jobb kezét használja, sohasem tanulja meg a ballal. Minden történésnek, mely beleszól életünkbe, megvan a maga célja. Nincsen semmi értelmetlen. Betegség, mely embert ér, ezt a feladatot adja fel neki. Üzz el engem a szellem erejével, hogy megerősödjön a szellem ereje, s újra úr legyen az anyagiasság fölött, amilyen volt egykoran a bűnbeesés előtt. Aki ezt nem akarja, és megelégszik az orvossággal, az nem fogta fel az élet értelmét. Kisfiú maradt, ki iskolát kerül.
aki azonban nem fárad bele, hogy parancsokat osztogasson a szellem marsagotjával, megvetvén a durva fegyvert, melyet csak az zsoldos forgat, s újra meg újra fel fog támadni. Akárhányszor is teríti le a halál, végül az ilyen mégiscsak király lesz. Ezért az ember soha se fáradjon el a célhoz vezető úton, melyet kitűzött magának, mint ahogyan az álom csak rövid pihenőt jelent. Épp úgy a halál is. Munkába nem kezd az ember azért, hogy abba hagyja, hanem hogy befejezze. A megkezdett mű, még ha látszatra oly jelentéktelen is, félig elvégezve és abba hagyva, elrothad és megmérkezi az akaratot, mint ahogyan egy el nem földelt holttest döbletessé teszi az egész ház levegőjét. Csak a lelkünk tökéletesítéséért élünk. Ki ezt a célt tartja szem előtt elmozdíthatatlanul, és állandóan ezt érzi és gondolja, valahányszor valamibe belefog, vagy elhatároz valamit, annak csak hamar valami sajátságos, eleddig nem ismert nyugodtságot részül, és sorsa megváltozik, meg nem érthető módon. Az, ki alkot, mintha halhatatlan lenne, és nem azért, hogy elérje a dolgot, miután kívánsága élénk, az csupán szellemi vaknak való cél, hanem a lelke templom építkezéséért. Az megéri a napot. Ha ezer esztendők múltán is egyszer elmondhatja, akarom, és itt áll, amit parancsolok. Megtörténik, és nem kell hozzá már idő, hogy lassan megérjem. Akkor jött el csak az a pont, ahol minden vándorlások hosszú útja véget ér. Akkor nézhetsz a nap arcába anélkül, hogy a szemmel elégne. Akkor mondhatod, célt találtam, mert nem kerestem. Akkor a szentek megismerésében szegények lesznek veled szemben, mert nem fogják tudni, amit te tudsz. Örökké valóság és nyugalom ugyanaz lehet, mint vándorlás és végtelenség. Gergely, nagyon szépen köszönjük a felolvasást. Most pedig szeretnénk folytatni kerekasztal azt a beszélgetésünkkel, vendégeinkkel, Boskova Mariával és Uzsoki Andrással. Mint a könyv kiadói, nagyon nagy öröm számunkra, hogy most egy olyan kiadást tarthatok a kezünkben, amelyben elsőként gyönyörű szép festményekkel lehetett gazdagítani a könyvet. Kedves Anna, nagyon örülünk a festményeidnek, és szeretném megkérdezni tőled azt, hogy hogyan jutott el hozzád ez a könyv, és mi volt a könyvben az a fejezet, vagy az a paragrafus mondat, akár bármilyen gondolatkép, ami arra ösztönzött téged, hogy a benned felébredt gondolatképeket, vagy érzelmeket vászolna fest. Szeretettel köszöntök én is mindenkit. 2015-ben évelején találkoztam az alapítvány képviselőivel, és amikor meghallottam a könyv címét, már az számomra egy hívás volt, és sikerült megszereznem utána a regényt. Az első fejezet indított el a festmények útján, amikor leírja, hogy hogyan kell imádkozni. Ez számomra egy nagyon fontos kép volt, mert az imatartással egy nagyon biztonságos állapotot tudunk elérni a földi testünkkel, ezáltal tudunk kapcsolódni az éghez, és nagyon tetszett nekem az, hogy ne szavakkal kolduljunk, hanem egyszerűen tegyük össze a bal és a jobb kezünket, és ezáltal kapcsolódjuk az éghez. Ez indított el. Köszönöm szépen a válaszodat. A könyvben összesen 5 alkotás található, és nagyon reméljük, hogy az olvasókat is ez inspirálni fogja, olyan téged is
tett a könyv, és azt szeretném megkérdezni, hogy melyik az a kép, festmény számodra, amelyik leginkább leírja, vagy átadja a könyvnek a mondani valóját, vagy a hangulatát? A borítókép, ami itt látható, és az alatta lévő kék festmény. Ez a kettő szorosan párban van. Megmutatom azt is a közönségnek. Köszönöm. Mert a zöld festmény, ahogy ezek a körök megjelennek rajta, a körök azok mindig számomra kapcsolódást jelentik az éggel, az univerzummal, és ez az éves vonal, amit a körök képeznek, ez nekem a fejlődést szimbolizálja, ezért is szerettem volna, hogyha ez kerül borítóképre, mert ez teljes mértékben átadja a könyvnek az üzenetét, és a kék, amit az előbb a kezedben tartottál, az pedig maga az univerzum szelleme és maga a vándorlás, amit mindannyian átélünk itt földi emberként, és mindenki szeretne vándorolni, mindenki szeretne szabad lélekként élni, és egy kicsit ezt a koporsót könnyebbnek érezni. Köszönöm szépen, és nagyon-nagyon köszönjük, hogy így beengedsz minket az alkotói világodba, a könyv olvasására kapcsolatban. Még azt szeretném megkérdezni tőled, hogy ha a könyvet nézzük magát és az írást, akkor mi az, ami leginkább így megmaradt neked így a könyvben, vagy ami leginkább így adott neked a könyv? Tulajdonképpen ugye először 2015-ben olvastam a könyvet, és én úgy gondolom, hogy ezt a könyvet bármikor, hogyha elővesszük, nagyon nagy segítséget tud nekünk adni itt a földi útunk során, és a felolvasásra került a lelkünk tökéletesítése. Szerintem ez az egyik legfontosabb üzenete, hogy azért vagyunk itt mindannyian, hogy ezt a fejlődést megtegyük, és tökéletesítsük a lelkünket, hogyha majd az utunk végére érünk, akkor elégedettek legyünk, és fényesen ragyogjunk. Oké, nagyszerű, köszönöm szépen. Kedves András, tudom, hogy nagyon nagy hatással voltak rád is Gustav Mellinknek a művei, és ráadásul a Fehér Dominikánus volt az első, amit olvastál, ráadásul akkor még eredeti német nyelven. Szeretném tőled is megkérdezni annához hasonlóan, hogy mi volt az, ami hogy indult elhozott a könyv, és neked mi volt az, ami téged arra sarkalt, hogy további Gustav Mellin könyveket olvassál, jobban elmélyül az életművében. Üzletszemben egy sorsszerű véletlennek mondanám, hogy egyáltalán megvettem ezt a könyvet, mert akkor még nem nagyon tudtam németül, 81-ben, de valahogyan tényleg megfogott. És amikor elolvastam egy-két évvel később, mint hogy megvettem, akkor az ragadott meg leginkább, hogy így el kell ébrednünk. Tehát ez a fajta üzenet, ami tulajdonképpen mindegyik könyvében jelen van Mellinknek, és ezért is olvastam aztán például a Zöld arcot, ami szerintem szintén egy nagyon erős könyv, vagy a nyugati ablakangyalát, mert mindegyik különböző oldalról megfogalmazva, de leginkább ezt a kérdést igyekszik megfogalmazni, hogy van bennünk egy örök lény, aki föl tud ébredni, és aki bizonyos szempontból a lárvából, ahogyan ő nevezi a mulandó, elmúló testünket, ki tud szabadulni. És ez tényleg nagyon, nagyon jelen van a műveiben, és látszik, hogy ez nem csak egy írói témaválasztás, hanem a saját életének az eszenciája. Tehát
Tehát Meiling folyamatosan, ahogyan tényleg róla írt könyvekben olvastam, folyamatosan próbálkozott a felébredéssel, azzal, hogy ebből a világból valahogyan kitörjön egy igazi világba. Köszönöm szépen. Hadd kérdezzem meg azt, hogy akkor értjük, hogy mi az, ami hasonló mondjuk azokban a könyvekben, amiket olvastál. Hogyha mondjuk a fehér dominikánust kiemelem most, akkor mitől különböző esetleg ez mondjuk a kötődi művétől? Van-e benne valami, ami miatt ez más, mint a zöld arc, vagy nyolc lapok angyala? Szerintem sokkal erősebben ez a főhősnek a fejlődés regénye. Tehát, és ráadásul oly módon, hogy nagyon erősen utal arra, hogy ez generáció során ez a vágy egyik őstől a másikig tovább lett adva, és ugye a 13. nekem sem azt hiszem, hogy a 13. generáció az, aki ezt meg tudja valósítani. És az előző ősök, azok mind különbözőféleképpen próbálkoztak, és őben állt össze tulajdonképpen ez a mágikus képlet. És ez nagyon erős, és ez nekem nagyon kapcsolódik ehhez a képhez is pontosan, hogy így végig kíséri ez a fajta nagyon erős belső vágy az egész családot, Taubenschlag családot, vagy Galambug család. Most, hogy a könyv magyar nyelven is megjelent, ráadásul Anna Mária festményeivel gazdagabban, hadd kérdezzem meg, hogy el fogod most olvasni magyar nyelven is? Már olvastam magyar nyelven, és boldogan elolvasom még egyszer, mert igazából úgy is van megszerkesztve mindegyik könyve Meiringnek, hogy van egy cselekményszál, és vannak ilyen kis betétek, amik ilyen nagyon érdekes spirituális gondolatokat fogalmaznak meg, és ezeket egyszerűen jó újra és újra elolvasni. A cselekményt már ismerem, de ezek mindig új színekben mutatkoznak meg nekem. És ezt különben azt gondolom, én ajánlom mindenkinek a tényleg még a zöld arcot, Évati ablakangyalát még emellé. Köszönöm egyébként. Jövő évre tervezzük a zöld arcot is megjelentetni, úgyhogy bízunk benne, hogy úgy fog alakulni. Köszönöm szépen, Anna és András. Hölgyeim és uraim, a programunk végére értünk. Remélem, hogy sikerült egy olyan ablakot nyitnunk önök részére, amely révén valamennyien betekintést nyerhettek Gustav Meiringnek az alkotói világába és ennek a könyvnek a világába. És hát annyit még szeretnék mondani, hogy egy kb. Két éves út vezetett el a mai napig, hogy ezt a könyvet itt most a kezünkben tarthatjuk, ami hát óriási boldogság most számunkra. És szeretnék egy pár köszönetet is elmondani. Szeretném megköszönni Jocskó Vanda Máriának a festményeket, a gyönyörű festményeket. Szeretném megköszönni az Írok boltjának és a munkatársainak azt, hogy itt lehetünk ma este, és így megtarthatjuk ezt a könyvbemutatónkat. És szeretnék köszönet mondani mindazoknak a barátainknak, ismerőseinknek, akik mind hozzájárultak ahhoz, hogy ez a könyv megjelenhessen. Nagyon-nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmét, köszönöm, hogy eljöttek, és további szép estét kívánok! Még talán annyit mondanék, hogy hátul van egy kis frissítő víz, kávé, úgyhogy kérem, legyenek a vendégeink, és az Írok boltjában meg is lehet vásárolni a könyvet, akár több példányt is. Köszönöm.